Hol volt, hol nem volt, talán még mindig létezik egy messzi Barátom, vidék, a Mikulás. ahol hónő fű helyett a házak jégből vannak, és senkinek sincs gondja a parkolással. Ezt a varázslatos helyet úgy hívják Északi Sark. Ezen a helyen van a télapók titokzatos birodalmának központja. Télapó? Kérdezette. Bizony azzal ellentétben, amit sokan gondolnak, nem csak egy télapó létezik, hanem nagyon-nagyon-nagyon sok, több, mint amennyit valaha el tudnál képzelni. Nem az egyetlen feladatuk, hogy ajándékot vigyenek a gyerekeknek, sőt! Ahogyan azt a szeptemberi jelentésekben láthatjuk, az önzés és a rosszasság nagyon elharapózott az utóbbi időben világszerte. A rossz gyerekek listájára idén több mint 50 millió gyerek került föl, és ennek köszönhetően persze a jó gyerekek listája, amit ez a piros vonal jelöl itt, hatalmas mértékben csökkent. Mint minden évben, most is foglalkozunk egy esettel, a milánói iparos Achille Malerba esetével és a zónáért felelős Ezechiele testvér rémes vezetői képességeivel. Az emlegetett szamár. Elnézést, bocsánat, sajnálom. Ezechiele testvér. Igen, itt vagyok, tessék. Volnál szíves elmondani nekünk, hogy mi ez? Őszintén szóval én nem tudom. Akkor majd én megmondom. Ez az a szán, amivel az utóbbi néhány hónapban közlekedtél a társaság hivatalos szárnyai helyett. Szerintem nem rossz. Ez a csinos kis kvad bizony 250 lóerős. Több millió ajándékot lehet vele szétosztani 10 perc alatt. És azt tudod, hogy ez a 250 lóerő mennyivel többet fogyaszt, mint a rénszarvasok? Ez ugyan nem, dékán úr, mert én átalakítottam, vízzel megy. Tehát, pattogó töltött cukorkák, van, hogy nincs választás, ki kell mondanunk. Ideje lenne egy kicsit modernizálódnunk. Még mindig palatáblára ír krétával, bocsásson meg. De ezt nézze meg. Tessék! Haladni kell a korral. Ez a csomag. Ez hiper-szuper modern dékán. Mindent 3D-ben mutat. Ez nem vicc, gyerekek. Igen. Elnézést, menj vissza kérlek egy kicsit. Nézzük meg a te zónádat. 3D barátod szerint a te zónádban mintegy 34%-kal esett vissza a jó gyerekek száma. Micsoda szégyen! Nem az én hibám, mindenről az a szerencsétlen gazember Achille Malerba tehet. Miatta ugrott meg a rossz gyerekek száma. Már értem. Elmesélnéd kérlek a testvéreknek, amit az ügyről tudnunk kell? Persze, ő a legrosszabb ember, akit csak el tudtok képzelni, és a legfurcsább az, hogy ránézésre egyáltalán nem is látszik olyan rossznak. Igen? Szia, szerelmem! Igen, nem. Még úton vagyok, hatalmas dugó van. Jön az átkozott hétvége. Nagyon fáj a hátam is. Igen. Jó van, szerelmem, majd visszahívlak és megbeszéljük az estét. Szia! Szóval ő Achille Malerba, egy hűtlen, hazug zsivány, ahogyan azt ti is láthattátok. A majonéz gyárából kiáramló szemét fél Lombardiát beterítette hulladékkal. Vidd innen a mancsot! Piszka, gyilkos! Mérekeverő! Gyilkos! Kaszpicko! Méregkeverő! Uram! Menjen végre, csináljon valamit ezekkel a szerencsétlenekkel! Adjanak neki könyvgázt! Küldjék rájuk a kutyákat, hogy lőjék le őket, amikor visszajövök! Nem akarom őket itt látni, megértette? Isten hozta Malerba úr. Igen, köszönöm! Menjetek dolgozni! Menjetek dolgozni! Naplopok! Menjetek vissza a dzsungelba! De drágám, nem kísért haza! Ne!
A papírokat letettem az irodájában. A kimutatásokat is át kellene néznie. Jó. Alá kell írnia a bérezési papírokat. Most nem. Már egy hetes késésben vagyunk vele. Panaszkodott már valaki? Tudtommal még nem. Akkor minek ez a sietség? Karácsony van, a munkásoknak szükségük van rá, sokuknak kicsi gyerekeik vannak. Azt akarja, hogy rosszul érezzem magam? Nem, uram. Ha karriert akarsz csinálni, akkor meg kell tanulnod felismerni, mi a fontos. A legfontosabb a majonéz, utána jöhet az összes többi. Jó reggelt, Malerba úr. Mindjárt végzek. Hogy lehet ilyen büdös tisztítószerrel dolgozni? Legközelebb cserélje le másikra. És végezzem, mire beérek. Kisasszony, Igen, uram. december van. Azt akarja, hogy tüdőgyulladást kapjak? Jó munkát, uram. Ezekiel, te nagyon értesz a gyerekekhez. Mondhatni, te vagy a legjobb. Igen. De a mi munkánk nem merül ki abban, hogy szétosztjuk az ajándékokat. Sokkal fontosabb, hogy ellenőrzésünk alatt tartsuk az emberek magatartását. Én próbálom, de ha nem láthatnak meg engem, nem tudok mit kezdeni az ilyen Malerba félékkel. Sajnálom, de ha nem tudod megoldani Malerba ügyét, kénytelen leszek áthelyezni téged a játékkészítő részlegre. Ne, csak a manókhoz ne. Olyan csíntalanok és mindig tiszteletlenül bánnak vele. Emlékszel még, hogy mit csináltunk azzal az angol íróval évekkel ezelőtt? A pattogó töltött cukorkák, emlékszem, Dickensnek hívták, nem? A segítségünkkel nem csak át tudta formálni a személyiségét, még egy könyvet is írt, egy bestseller. Pontosan. Ezt fogjuk tenni Malerbával is. Jó. Hogyha karácsonyra megjavul, megtarthatod az állásodat. Köszönöm. De ne feledd, hogy addig már csak 12 nap, 3 óra, 2 perc és néhány másodperc van. Indulok. Ezek éle? Igen? Ez levágom, ígérem. Pufirizsa! Csak... Drágám, nem iszol velünk egy teját? Hova mész? Az irodába! Sziasztok! Viszlát, barátom. Átjön hozzád látogatóba a legjobb barátod, te meg elmész. Fontossági sorrend. Sajnálom, de meg kell írnom egy beszédet egy tárgyalásra. A munka az munka. Viszlát! Ismered őt? Igen, A barátnőt? igen. Remek! 1961. Az egy fantasztikus év volt bortermelés szempontjából. Minden borszakértőnek meg kellene kóstolnia legalább egy üveggel ebből az évből, hogy megtanulja, milyen a tökéletes bor. Nekem 228 palackkal van belőle. Ó, van egy palack sátolatúrom is, ami 10 000 euró volt. Milyen édes pofa vagy. Ez lehetetlen. Ez lehetetlen. Szabad? Ki vagy? Köszönöm. Ki vagy? Ezekiel a nevem, szia.
Részeg vagyok, de ezúttal tényleg túl sokat ittam. Túl sokat Ez ittam. nyilvánvaló, túl sokat ittál. Gondolom tudni szeretnéd, hogy miért vagyok itt. Ha kiszállok mellőle, tovább fogsz zuhanni, és valószínűleg össze fog törni mindened. Ez a sors. Újra és újra megtörténik veled. Természetesen meg fogsz halni. 4 vagy 5 nap múlva. Erős kínok között. Ne, ez nagyon durva. Van egy A megoldás, és van egy B megoldás is. Mégpedig? Meg kellene javulnod, lehetnél kevésbé önző és kevésbé gonosz a többi emberrel. Ha megteszed, úgy leviszlek innen, hogy egy karcolás sem lesz rajtad. Lássuk, csak jól értem-e? Megígérem, hogy jó leszek, akkor leviszel innen, és semmi bajom nem lesz. Semmi bajod nem lesz, ígérem. Oké, benne vagyok. Jó leszek. Nem hallottam jól. Én leszek a legjobb ember a földön, csak menj el! Rendben, elhiszem. Elmegyek. Viszlát, Achille, egy élmény volt megismerni téged. Szia! Még találkozunk? Achille. Uram, beszélhetnénk esetleg a dolgozók bérezéséről? Igen? Könyörgök, valamiből nekik is élniük kell. És miért? Nem beszéli a nyelvünket? Nem értette meg, amit mondtam? Megmondtam, hogy cserélje le a tisztítószert. Tele van vele az orrom, nem kapok levegőt. Bocsánat, nem akartam kidobni, hogy ne vesszen kárba. Jó van, semmi baj. És mit fog most csinálni? Hazamegy? Ilyen ijesztő vagyok? Nem. Hogy hívják? Donatella. Donatella, esetleg kárpótolhatnám? Faragatlanul viselkedtem, Donatella. Nagyon rossz éjszakám volt, balesetért, rémálmot láttam, de már jól vagyok. Szeretném megajándékozni. Szeretném előléptetni. Tessék? Előléptetem. Elpazarolja a tehetségét a takarítással. Köszönöm, de szeretem a munkám. Szeret vécét pucolni, ugyan? Holnaptól maga lesz az új asszisztensem. Kezdetnek megmasszírozhatná a nyakamat, mert nagyon be van állva. Egy pillanat. Kisasszony, 10, sőt, inkább 20 percig senki se zavarjon. Ön nem iszunk valamit? Egy jó pohár barolóhoz mit szól? Egy adag keserű forró csokival. Ha? Én jobb szeretnék inkább... Tudom, tejcsokoládésat. Nem szeretném, ha előléptetne, uram. Köszönöm. Hogy érti, hogy nem szeretné, ha előléptetném? Most direkt kéreti magát. Ennyi, Donatella. Mondok valamit. Szeretem a bonyolult embereket. Miért nem lazít egy kicsit? Ne legyen olyan szégyenlős. Gyerünk, csókoljon. Csókoljon meg. Uram. Na, lazítson Uram, egy kicsit. kérem, ne csinálja. Csókoljon Kérem, meg. ne. Csak egy Kérem, csókot uram, kérek. Csak könyörgök, egy ne csókot csinálja. kérek. Uram. Csak egy... Sajnálom, feltakarítom. Sajnálom, uram, kérem. Ne haragudjon, feltakarítom. Megígérem. Fejezze be, a nagymamámat kérem. porszívozza fel! Ne! Az első tojás! Az első tojás! Maga megőrült! Nem. Maga szerencsétlen! Nem. Uram, Dögjön esküszöm, innen! nem én csináltam, nem én csináltam. Maga szerencsétlen De hát idióta, nem én. őrült, élhetetlen liba kifelé! Többi látni sem akarom ezt a nőt, soha többé nem akarom látni magát! Sajnálom, nagymama, annyira sajnálom, nagyi. Mindig így tartod be az ígéreteidet? Ígérem, jó leszek. Miért bántál így azzal a szegény lányal? Mert Miért? felporszívozta a nagymamát. Ne haragudj, nagyi. Aztán összetörte az első tojást, amit az első üveg Mallerben majonézhez használtuk, hát nem érted? Úgyis el volt törve. Igen, már el volt törve. Nekem kellett összeragasztanom. Nem, erre nincs időm. Kisasszony! Kisasszony, mondja, lát valami furcsát az irodámban? A nagymamája kiszóródott a földre, és a tojás... Sajnálom, uram. Tudtam! És lát valaki mást is rajtam kívül? Csak te látsz és hallasz engem, senki más? Nem, uram, senkit. Azt akarja mondani, hogy nem látja ezt az antipatikus, pirosba öltözött, őszes szakálú öregembert az asztalnál? A pufók fejét... Ezt fejezd be.
Mit szeretne hallani, uram? Mit válaszoljak? Ne vesztegesse az időmet. Maga látja a télapót? A télapót? Őszintén szólva nem, uram. Akkor is nem rúghat ki csak úgy. Tiszteletben kell tartani a szerződésedet. Milyen szerződést? Micsoda barom, komolyan mondom, minden pasi ugyanakkor a szemétláda. Nem lehet mindegyforma, nem? Nézzenek oda, ki beszél. Ha? Ott van például Lorenzo apja is. Átvert téged, teherbeejtett és tönkretett. Én még várok az igazira, valakire, aki végre... A szőke hercegre, aki fehér lovon érkezik. Ugyan, drágám, ébredj már fel. Megjöttünk. Szia, kicsim! Szia, anya! Sziasztok. Sziasztok! Szia, Miléna. Szia, Lorenzo. Muszáj elmesélnem nektek valamit. Mi történt? Képzeljétek, a parkolóőr már megint megbüntetett. Mert megint? Miért nem parkolsz máshová? Mert az a parkolóőr gyönyörű, olyan széles válla van, ki tudja, egy büntetés ma, egy büntetés holnap, aztán egy vacsora. Lorenzo, menj és tedd le a táskádat, mindjárt vacsorázunk. Hm? Ettől kifekszel. Az a disznó Malárba bepróbálkozott nála. Bepróbálkozott nála? Nem beszélnél egy kicsit halkabban? Ezt nem hiszem el. És engedted neki? Nem, és ezért lapátra tett. Mi az, hogy lapátra tett? Most mi lesz? Még mindig keresel fodrászt? Igen. Fel is foglak venni. Csak könyörgök, felejtsd már el ezt a kekszet. Rémes íze van. Nem értem, pedig a hörcsög imádja. Miért tetted meg a hörcsögeledet? Undorító és gén manipulált. Lassabban! Nem lassítunk, gyerünk, gyorsan, futás! Gyorsabban, ne rendezz jelenet, nem hiszem el, hogy ilyen lassú vagy. Húzzál bele, gyerünk, tűnj el innen, tűnj el! Ez a hátsó kijárat. Soha többé ne kövess, nyugalomra van szükségem, érted? Uram, jól érzi magát? Igen, remekül. Látod őt? 4 pici gyereke van. Giuseppe! Igen, uram. Ki vagy rúgva? És ha nem hagysz végre békén, minden egyes dolgozót ki fogok rúgni, megértetted? És ha ez nem volna elég, tönkre fogok tenni mindenkit. Sőt, egész Észak-Olaszországgal ki fogok szúrni. Majd meglátjuk, hogy kinevet a végén. Télapó! Ez a küldetés sokkal nehezebbnek bizonyul, mint ahogy azt gondoltuk. Ennek a Malerbának szörnyű a természete. Van egy tervem, de néhány szabályt fel kell hozzá rúgni. Például? Meg kell szabadulnom az egyenruhától. Abba sosem egyezem bele. De kényelmetlen, dékán úr, nagyon A kényelmetlen. hagyomány az hagyomány. Hát tudom, de meg kell oldanom, hogy az emberek láthassanak. Nézzen rá! Hát nevetséges, nem? Jól van. Akkor vegyél fel egy modernebb ruhát. Ez mi? Mi ez? Nem látok semmit ebben a vacakban. Ez lenne a modernebb ruha? Egy ilyen ruhában mindenki csak nevetne rajtam. Dékán úr, fogalma sincs, Olaszország mennyire megváltozott. Olaszországban most minden nyitva, éjjel, nappal, minden trendi, minden színes, minden a divatról szól. Bízza csak reám. Figyeljen! Na, mit szól? Így sokkal divatosabb vagyok, sokkal lazább, jobb. De lenne még itt valami, ha nem gond. Mi lenne az? Több erőre van szükségem, mert rossz dolgokat kell csinálnom. Például? A tiédnek sokkal finomabb az íze. És mi lesz a diétáddal? Holnap kezdem. A múlt héten is ezt mondtad. És 2 héttel ezelőtt is. Kaphatok egy kis majonészt? Köszönöm. Nincs mit. Anya! Anya, ez olyan, mint a fogkrém. Add ide, kicsi, meg ne edd. Ez undorító. Mi történhetett vele? Még nem tudjuk, uram. Az összes majonéz, amit forgalomba hoztunk, kék színű lett. És a ketchup is. És a mustár? Kobaltkék.
És a szálszáróza? Metálkék, egészen sötét. Ugye most csak szórakoznak vele? Nem, uram, sajnos minden kék színű lett a boltokban, az újságok lapjain, sőt már a gyártási folyamat közben bekékült minden. Ezt nem hiszem el, ne vesztegessék az időmet, gyerünk, csináljanak néhány tesztet, nem azért fizetnek, hogy itt átsorogjanak. De uram, már 4 tesztet csináltunk, és az a helyzet, hogy a majonézt még így is meg lehet enni. Maguk ketten megőrültek, de én vagyok a legőrültebb, mert fizetek maguknak a semmit tevésért. Mit tud erről a nyilvánosság? A sajtó kiszivárogtatta a dolgot. És a tőzsde hogyan reagált? Rosszul. A kötvényeket zárolni kellett, akkor átzuhant az értékük. Mennyi időnk van? A legfeljebb holnap reggelig van időnk. Utána annyit fognak érni a részvényeink, mint egy használt buszjegy, a csőd szélén állunk. Nyugi. Most majd meglátod, hogy mi a különbség egy üzletember és egy olyan zseni között, mint én. Meglátod. Meg kell lopnunk a részvényeseinket. Mire holnap reggel felébrednek, minden pénzük a Kajmán-szigeteken lesz. Viszontlátásra. Köszönjük. Igen? Giorgio barátom, itt Malerba. Át kéne valahogy utalnunk a tőkét a Kajmán-szigetekre. Készülj fel, nem kevés pénzről van szó. Sajnos rossz híreim vannak. Úgy tűnik, a pénzedet befagyasztotta az adóhivatal. Karácsony úr itt ül velem szemben. Mondja meg neki, hogy addig egyetlen eurót sem fog látni, amíg be nem fejeztük a kivizsgálást. Nagyon alaposak leszünk. Mert nagyon sok szabálytalanságot jelentettek be a vállalattól az utóbbi időben. Hallottad ezt? Hangosíts ki! Oké, kihangosítom, ha nem baj. Üdvözlöm, uram! Ha nem fagyasztja ki azonnal a számláimat, azt nagyon meg fogja bánni. El fogom érni, hogy soha többé ne kapja munkát. Világos? Pattogó töltött cukorkák, Malerba úr. Milyen hirtelen haragú emberön. Ne idegeskedjen annyit, vagy maga is úgy végzi, mint a majonéze. Megértette? Ismerem ezt a hangot. Ismerem. Ez a télapó. Te vagy az. Tudom, hogy te vagy az. Miért teszed tönkre az életemet? Miért? Télapó? Érted te ezt? Ide jön az északi sarkról, hogy tönkre tegyen. Érted vagy nem? Én nem csináltam semmit. Uram, szerintem szünetet kellene tartania, nem tiszta. Tiszta a fejem. Mit műveltek? Bűnözők, idióták. Még fizetem a kocsit. Uram, nem tudtam őket megállítani. Gyerünk, mozgás! Csinálj valamit! Hívd a rendőrséget! Épp most rúgott ki, uram. Visszaveszlek! Hát mindenkit a semmiért fizetek! Mit csináltok velem? Állj! Ne! Ne! Jaj! Istenem, uram! Engedek fürdővizet. Ki ez a bőrönd? Szia! Már vártalak. Kincsem. Nem vagyok a kincsed. Sosem aláztak meg még ennyire. Az összes bankkártyát zárolták. Fogalmam sincs, hogy mit csinálja. Ugyan kicsim, ez csak ideiglenes. És senki sem tudja. Nem. A majonézsztrájk tovább folytatódik. Malerba részvényei megbuktak, miután több mint 80%-ot esett az értékük. Sajnálatos módon az összes majonézt ki kellett vonni a forgalomból. Az üzletember Achille Malerba gyárát alaposan át fogják vizsgálni a majonéz botrány miatt. Egyelőre még nem tudunk róla, hogy a szennyezett majonéz halálos áldozatokat szedett volna. الصلصة ماليربا قد أخذت اللون الأزرق وأصبح بذلك أكيل ماليربا المخرب الجديد. Nagyobb idióta vagy, mint ahogy azt gondoltam. Nem szívok tovább egy levegőt egy ekkora szerencsétlenséggel. Nem mehetsz el. Holnap lesz a Rotary vacsora. Utána meg a Karibi. Vigyél valaki mást. Gondolom van kit elhívnod. Igen? Hol találsz még egy idiótát, aki fent tudja tartani az életszínvonaladat? Ha tudni akarod, már találtam is egyet. Ottavio! Kész vagyok. Itt vagyok. Ottavio, barátom, mi folyik itt? Barbara és én szeretjük egymást. Komolyan? Emlékszel még, amikor az Extra Light ketchupodon dolgoztatok, és sosem voltál itt? Ez lehetetlen. Ottavio végig itt volt velem. Menjünk.
Malherbe úr? Igen. Pollini vagyok a képzőművészeti társulattól. Kit érdekel? Mit akar? Úgy tudjuk, hogy a villáját illegálisan építette fel egy ásatási területen. Mi az, hogy illegálisan építettem ásatási területet? Jöjjön velem! Egészen pontosan egy egyiptomi temetkezési helyre. Egyiptomi? Egyiptomi temetkezési hely Olaszországban? Az meg mi? Azt meg kitette oda? Az egy egyiptomi obeliszk. Az úr pedig egy archeológus, aki jelentette. Üdvözlöm, Dr. Tél! Harmadik dinasztia, kétségtelen. Még legalább 10 méter mélységig le kellene ásnunk. Ez egy rémálom! Ez egy rémálom! Lefoglalni az egész villát. Mi az, hogy lefoglalni? Engedjenek el! A saját kezemmel folytom meg! A nyugalom, uram, ne viselkedjen így, bele akar betegedni? Eresszenek el! Nem foglal le maga itt semmit! A kerten kívül senki sem fog a villa többi részéhez nyúlni, mindent lezárunk. Ne fogdosson, eresszen el! Kérem, nyugodjon meg! Mégis hogy nyugodjak meg? Ez az én házam, azt csinálok benne, amit csak akarok. A villát lezártuk. A professzor úr megmutatta nekünk a szükséges Milyen professzor? papírokat. Ez a télapó! Ő a télapó! Persze. Fel fogom hívni az ügyvédemet, majd meglátjuk, ki nevet a végén. Csak nem ezt keresed, a telefont? Ha azt hiszed, hogy ezzel megijesztesz, hatalmasat tévedsz, mert Achille Malherbának rengeteg barátja van. Rengeteg barátja! Ti még ilyen hidegben is játszotok? Szép jó reggelt! Drága barátom! Azt sem tudjátok képzelni, hogy milyen húzós volt az utóbbi 24 órám. De szerencsére itt a ti társaságotokban. Otthon érzem magam. Ha már itt tartunk a régi barátságunkat tekintve, van valamelyikőtöknek egy felesleges háza, pincéje vagy padlása, ahol egy ideig meghúzhatnám magamat? Figyelj, Achille, nagyon világos leszek. Őszintén szólva hatalmas pofátlanságnak tartom, hogy a történtek után ide mertél jönni. Ne, Alberto, minden meg lesz oldva. Néhány órán belül, csak néhány óra és minden. Achille, itt senkit sem érdekel, hogy csináltál magadnak ennyi pénzt, vagy az, hogy milyen genetikailag módosított szemetet kevertél a majonézbe. De kérlek, old meg a problémáidat valahol máshol. Köszönöm. Nagyon köszönöm. Menjetek dolgozni! Jó napot! A taxi úton van. Jó napot! Jó napot, Malherbe úr! A szokásos szobámat, köszönöm. Egy pillanat. Drága Malherbe! Drága igazgató úr, hogy van? Jól, nézze, nagyon sajnálom, de elég sok kifizetetlen számlája van nálunk, és ugye megérti, hogy ebben a helyzetben... Igazgató úr, nem kifizetetlenek azok a számlák, mindig hóvégén fizetek egy összegben, tudja, a bankkártyáimat csak ideiglenesen zárolták, csak átmenetileg. Nyugodtan fizetett készpénzzel is, Malherbe úr, semmi akadálya. Milyen nagy lelkű, de azt ugye nem gondolja komolyan, hogy ennyi készpénzt hordok magamnál. Gyerünk, adja a kulcsokat. Nem mi? Éhes vagy? Te átkozott. Még mindig gúnyolodsz rajtam, vagy mi? Megmutassam, hogy ölök télapót? Letépem a fejed, akkor is jobban fogom magamat érezni, ha utána visszateszed is. Miért csinálod ezt? Miért üvöltesz folyton? Mit kell folyton kiabálnod? Azt hiszed, én örülök neki, hogy ezt kell csinálnom? Engem nem fognak kirúgni? Az állásomat teszem kockára. És kit érdekel, ha kirúgnak téged? Engem érdekel. Hát te tényleg nem érted? Képzeld már el, 423 éves vagyok. Szerinted ki adna nekem munkát ekkora fehér szakállal? Egyedül ehhez értek. Mégis milyen életem lenne?
Olyan életet nem akarok, mint a tiéd. Az én életem rendben van. Az egészet csak miattat csinálom. Adna nekem egy adag gesztenyét. Kicsit vagy nagyon? Nagyot, nagyot. Adom. Hé! Hé, uram, a maga barátja volt? Hogy a barátom-e? Nem is ismerem, nem. Forró gesztenye. Semmi hirtelen mozdulat. Ide az értékekkel. Jó, csak nyugalom, erezd le azt a kést. Gyerünk. Ne a szád járjon. Az órádat is. Tedd le azt a kést. Gyerünk már. Gyerünk. Az meg micsoda? Semmi. Hadd nézzem, hadd ide. Semmi. Ne! A gesztenyét ne! Állj! Hol vagy? Hé! Úgyis elkaplak. Hé, barátom! Kész egy kis bort? Szerintem jót tenne. Nem iszom ilyen pacakot. Hagyjál békén, fáradt vagyok. Na, megkínálok valamivel, gyerek, így hálálod meg. Hová mész? Rikár úr, ha nem segítünk, összeverik. Gyaláskodtak most segítesz neki, semmi nem fog változni. Én már egyszer végigcsináltam ezt Lucrécia Borgiával, még mielőtt te születtél volna. És mindannyian tudjuk, hogy mi lett a vége. Ó, igen, emlékszem arra az uralkodóra is, akinek segítettünk, amikor... Nem. Te segítettél neki. Szegény ördög, nézze, mit műveltek vele. Hát jól van. Hol vagy, mi? Hol vagy? Gyere elő, ha van bátorságod! Gyere elő, ha van hozzá merced! Bravo, bravissimo! Sikerült! Gyere, semmi van. Vagy gyere elő, ha van merced! Gyere! Gyáva! Tönkre akarsz tenni? Akkor elmondom, hogy sikerült tönkre tenned! És te magyarázol, hogy javuljak meg? Tudod, mi vagy te? Egy szívtelen szörnyeteg! Egy szörnyeteg! Ilyes vagyok. Hálmas vagyok. Te meg mit bámulsz? Cica. Gyertek, itt a mami. Hoztam nektek enni. Gyertek, hoztam vacsorát. Gyertek, vacsora, cicák. Gyertek, cicák. Malherbe úr? Jó estét. Hogy van? Donatella. Persze, Donatella. Ne haragudjon, nem emlékezhetek minden dolgozóm nevére. Annyian vannak, hogy... Jól van? Igen. Csak egy kis balszerencsés vagyok az utóbbi időben, de minden rendben lesz, ne aggódjon. Elmehet, köszönöm. Biztosan jól érzi magát? Igen. Sosem voltam jobban. Jöjjön, helyezze magát kényelembe. Köszönöm. Akkor főzök egy kis tésztát. Nézze, mit szólna, ha mostantól inkább tegeződnénk? Spagetti jó lesz? Én jobban szeretem a pennét. Természetesen al dente. Hát persze. Szép lakás, gratulálok. Nagyon kicsike a területét tekintve, de nem olyan rossz. A saját lakásod? Nem, csak bérlem. Kár. Nos, részben hála neked, hogy nem engedhetem meg magamnak, hogy megvegyem. Örülök, ha a fiamnak is nekem van mit ennünk. A fiad?
Ilyen fiatalon? Igen, annyira nem vagyok fiatal. Úgy értem, fiatal vagy ahhoz, hogy gyereked legyen. Nekem még arra sem volt időm, hogy gondoljak rá. Igen, de nem csak akkor szülhet az ember, ha előre megtervezte. Elnézést. Szia, anya! Szia, kicsim! Rendezvum lesz. Köszönöm. Jó estét! Milena, Achille Malerba. Jó estét. Örvendek. Ez pedig a fiam Lorenzo. Na fiam, szereted a kosárlabdát? Igen, nagyon szeretem. Anya, képzeld, mi nyertük meg az iskolai kupát. Én kis bajnokom. Te is hallottad, hogy az összes majonéz megromlott? Igazából a vegyészeim biztosítottak róla, hogy ehető, csak kék lett a színe. Miért? Lorenzo, kérlek. Ne, hagyjad, majd... Milena, menj. Aztán mindent tudni akarok. Jól van, csak menj már. Hívd fel. Jó. Te mindig úgy eszel, mint egy Tyrannosaurus. Nem, csak amikor ennyire finom az étel. De mire itt volt? Köszi, hogy kihirdeted. Attól még, hogy mire itt, valakinek el kellett készítenie. Kérsz egy kis bort? Milyen? Nem tudom, azt hiszem házi bor. Elég rossz a bukéja. Ne vedd magadra. Nem. Nos, kezd későre járni. Igen. Igen. Jobb, ha most indulok. Igen. Szia! Kicsim, edd meg a tésztádat. Szeretném megköszönni a csodálatos vacsorát. És sajnálom, hogy legutóbb olyan gorombán viselkedtem. Egy kicsit... nem mindig vagyok olyan... Faragatlan, szemtelen, arrogáns és himsoviniszta, stb. Pontosan. Anya, esik a hó! Nézd, hogy esik a hó! A felébe szakad a hó. Az éjjel van hol aludnia? Nincs. Majd alszom a híd alatt, nem volt olyan rossz. A híd alatt? Múlt éjjel ott aludtam. Jó. Ez a kanapé nem olyan kényelmes, de legalább melegben lesz. Télapó! Télapó! Gyere elő! Megtanultam a leckét. Mutasd magad! Feleslegesen hívogatod. Nem is létezik. Én nem lennék ebben olyan biztos. Nem, már mindenki tudja. Lorenzo, kicsim, mit csinálsz itt ilyen későn? Menj aludni, nagyon késő van. Donatella, kérdezhetek valamit? Miért segítesz nekem azok után, amit veled tettem? Ez olyan dolog, amit egy ilyen ember sosem érthet meg. Köszönöm szépen. Nincs mit. Van cukor? Hogy lehet, hogy neked nincs családod? Nincsenek testvéreim, egyke vagyok, és nincs senki. Jó, de biztosan vannak barátaid. Kérlek, a barátokról inkább ne beszéljünk. Nem szeretnélek megbántani, de nem aludhatsz megint a kanapémon. A ház nagyon kicsi, és itt van Lorenzo. Semmi szükség arra, hogy magyarázkodj, teljesen megértem, elmegyek. Várj. Várj. Van egy barátnőm, aki ingatlanos. Ne fáradj, már így is rengeteget segítettél. Clara? Még mindig hirdeted azt a picike garzon lakást? Erre tessék. Egész jó, nem? Egy alapos takarítás is úgy fog kinézni, mintha vadonatúj lenne. Szép. Olyan, mint egy börtöncella. Nézze, drágám, havi 200 euróért ennél olcsóbb albérletet biztos nem fog találni, he? Gondolja meg. Egy pillanatra.
Milena mesélte, hogy tegnap este nálad volt. Mi történt veled? Semmi, miért? Mi az, hogy miért? Szóval, mit szólsz? Szörnyen undorító. De ha még ki is akarnám venni valaki miatt, te miattad, nincs egy árva vasam sem. És a munka? Eszedbe nem jut elmenni dolgozni, mi? Tudod, hogy mennyi munkát el tudnál végezni? Lapátolhatnál havat, taxizhatnál, sétáltathatnál kutyát. Elvihetnéd őket sétálni. Figyelj, Ezekiele, felsőfokú végzettségem van. Remek diplomám. Valami hozzám méltó munkát kell találnom. Érted már? Malerba úr, a mérnök úr már várja önt. Köszönöm. Malerba úr, ugyan személyesen még nem ismerjük egymást, de mindent tudok magáról. Helyes. Akkor biztosan tudja, hogy milyen jó menedzser vagyok. Hát persze. Őszintén szólva már nagyon vártam ezt a találkozást. Ne. De eljöttem személyesen. Csak a magáé vagyok. Igazából nem is tudom, hogy köszönjem meg. Tényleg. Mondja csak, tisztában van maga azzal, hogy hány üveggel vettem meg a maga mocskos és ehetetlen majonézéből? Ez megőrült! Segíts! Csinálj valamit! Csinálj valamit! Itt azt írja, hogy sírások keresnek a temetőbe. Az elég nyugis munka lenne a számodra. Miért? Mert körülötted mindenhová az van írva, hogy nyugodj békében Mikére, nyugodj békében Giovanni, szóval te is békében lennél. Neked rémes a humorod. Folytassuk. Egy csomó van, mosogató fiú, piaci eladó, rekeszpakoló. Rekeszpakoló, ez nagyon jó. Tudod, mit csináld egyedül? Keresgélj egyedül. Csinálom egyedül. Úgyis jobb munkát fogok találni, mint amilyeneket te ajánlgatsz. Szia! Szia! Kihez beszélsz? Ez csak tényleg az utolsó szám, amit fel fogok hívni. Csak nem munkát keresel. De... Egy barátnőmnek étterme van, és éppen fel akar venni valakit. Sommelier. Nagyon értek a borokhoz. Ez nekem való. Megint! Még több tányér! Mozgás! Szörnyen lassú vagy! Lassú vagyok! Csináld te! Miért nem veszek egy mosogatógépet? Azt elég csak jól megpakolni és elindítani. Mosogatógép, mi? Én a helyedben nem vágynék rá. Ki kellene rúgjunk? Ki az? Nyitom. Jó reggelt! Lorenzo, mióta mész este az iskolába? Reggel 8 óra 20 perc van. Anya csinált neked egy teljes kávét. Köszönöm. Hát ez? Az enyém. Finom? Lorenzo! Kicsim, gyere, indulnunk kell! Megyek! Donatella! Köszönöm. Aha, nincs mit. Szia! Szia, jó munkát! John testvér, már 182 éve tart ez a dolog. Mindannyian tudjuk, milyen jó vagy. Egyedül te tudsz gospelt énekelni, de ne akarj mindig szerepelni, hagyd érvényesülni a többieket is. Igaz, Kacó? Ez egy kórus, bele kell olvadni a tömegbe. Nem. Jobb volna, ha inkább csukva tartanád a szád. Closed. Rendben? Closed. All right. Rendben. Így mi?
Ez mi? Hát te meg mit akarsz? A dékán úr látni akar, és nem valami boldog. A dékán úr látni akar az irodájában. Nem vagy valami kedves? Tartsd a szemed a kóruson. Dékán úr, elnézést, de nem így kell használni az egeret. Tegye közelebb a géphez, mert infravörös fénnyel működik. Te azt szeretnéd, ha ezentúl a gyerekek e-mailon küldenék nekünk a leveleiket is? E-mailnek mondják. Igen, azzal már is sokkal modernebbek lennénk. télapó@télapó.com. Hogy tetszik? Kifelé innen! És ne feledd, hogy már csak 5 napod, 9 órád és 7 perced van karácsonyig. Sajnálom, de ezzel nem sokat segít, ha még tovább stresszel. Hát, ez a hang azt jelenti, hogy e-mailt kaptunk. Megnyitom önnek szívesen, ha szeretné. Még egy szó, és azonnali hatállyal áthelyezlek a játékkészítő részlegre a manókhoz. Sőt, téged is manóvá változtatlak. Ne, manóvá ne! Ne! Neked meg ki mondta, hogy pihenhetsz? Ti olaszok mind egyformák vagytok, fizetést akartok, de nem dolgoztok meg érte. Ki kell takarítanod a WC-t, valaki összehányta. Mit tettem, hogy ezt érdemlem, mi? Még mindig nem érted, hogy miért történik ez vele? Ezekiel! Nem tudom, hogy a te hibádból, vagy az én hibámból vagyunk ekkora bajban, de alig maradt idő. De ezt nem értem. Megváltoztam. Jaj, Achille, nem itt kell megváltoznod, hanem itt. Hogy tudnám ezt neked elmagyarázni? De tényleg megváltoztam, Ezekiel, esküszöm. Megváltoztam itt, már nem vagyok rossz. Jó vagyok. Ezt mondani könnyű. Állj fel. 1 tonna vagy. Láttad, hogy ki van ott? Nem. Figyelj. Az asztalunk. Köszönjük. Barbara. Látod? És Ottavio. Azt nem mondd, hogy ez véletlen. Nem szeretem a véletleneket. Bizonyíts be, hogy megváltoztál. Menj és köszönj neki. Ki? Én? Nem, majd én. Mosolyog. Menj. Menj. Barbara. Ottavio. Achille, kérlek, ne rendezd jelenetet. Nem, nyugalom, nem csinálok jelenetet, csak azt akarom mondani, hogy sokat gondolkodtam a történteken, és szerintem is így lesz mindenkinek a legjobb. Nézd, Barbara, úgy érezted, nem kapsz elég szeretetet, igaz? Engem csak a munka érdekelt, a nők és a pénz, és akkor hirtelen jött Ottavio, a régi barátom, aki olyan kedves és cuki. Ő képes volt megadni neked mindazt, amit én nem tudtam. Azért jöttem, hogy sok boldogságot kívánjak nektek. További szép életet. Te meg mit művelsz? Hagyj már békén! Menj vissza a konyhába! Várjál! Elnézést. Egy pillanat. Te itt dolgozol? Igen, én mosogatok. Te mosogatsz? És akkor? Már elnézést, de ezt le kell fotóznom. Senki sem fogja nekem elhinni a klubban. Menj, drágám, menj és állj mellé. Barbara, drágám, gyere ide. De... Ez az így jó lesz. Szépek vagytok, nem mozogjatok. Jó lesz? Igen, jók lesznek a fények is. Jók a fények? Majd adok én neked fényt, te idióta! Megöllek, te szemétláda! Szétverem a fejedet, te! Megöllek! Megöllek egy fejletot! Megöllek, te szemét! Furhozni akarsz? Tényleg! Rosszabb, mint volt. Lejárattál a barátaim előtt. Én kezeskedtem, érted? Magamat is lejárattam, ne félj, hidd el, nem volt jó érzés. Ez volt az utolsó alkalom, hogy valamiben segítettem neked. Ki kérte, hogy segíts nekem? Azt hittem, még egy olyan ember is képes változni, mint te. Mekkora hülye vagyok. De miért vetted a fejedbe, hogy mindenáron megváltoztass? Nem kell nekem felügyelete, egyedül is sikerülni fog. Minden rendben van. Akkor nem volt minden rendben, amikor a macska kaját etted. Sajnos muszáj volt. De többé nem fog megtörténni. De igen, előfordulhat. Előfordulhat. Most rúgtak ki Malerba, megint munkanélküli lettél. Hát majd találok új munkát.
Nem okoz gondot. Szia! De koszos! Ne, azt mondtam, ne! De hát koszos! Nem bírom tovább. Ezek a kölykök szörnyetegek. Akkor sem mehet csak így el. Akkor csak figyeljen! Megköti magát a szerződésre. Azok a gyerekek kis sátánok. Adjon egy kis időt, amíg találok valakit. Nem érdekel. Kérem, dupla árat fizetek. Nem érdekel. Ne menjen el. Várjon, kérem, várjon. Most mit csináljunk? Honnan szerzünk egy új télapot? Nem tudom, uram. Szervusz, kicsi fiam! Mondjuk, kisfiú voltál az idén? Mit szeretnél a Mikulástól? Igazi a szakállad? Igen, ez az én igazi És szakállam. az orrod is igazi? Igen, az orrom is igazi. És a hasad igazi? Gyerekek, uram! Oh, oh. Bocsánat! Bocsánat! A Mikulásnak egy kis szünetre van szüksége. Egy pillanat, csak egy pillanat, és gyorsan... Istenem! Rossz a technikád. Hogy érted? A gyerekekkel gyereknyelven kell beszélni. Emlékezz rá, milyen volt gyereknek lenni. Próbálj meg úgy viselkedni velük, mintha te is gyerek lennél, csak egy kicsit idősebb. Minden gyerek tiszteli az idősebb gyerekeket. Mondok egy példát. Nem kellenek a példáid. Nézzük, ki lesz a következő. Gyere te, kislányom. Hogy hívnak? Alessia. Alessia. És hány éves vagy? 5. Én meg 8. Na persze. Anya, ott van Akille. Szia, Akille. Szia, kis bajnok. Szia. Szia. Látod, hogy találtam új munkát? Ez nagyon jó munka. Őrület. Hagyj hozzam az acskókat. Milyen volt? Elszakad a lábam. Úgy 10 000 gyerekkel beszéltem ma. Az acskók. Köszönöm. Tessék. Jó van. Szia. Miért nem maradsz vacsorára? Ezt szerintem az anyukától kellene megkérdezni. Részemről nincs akadálya. Köriscsirkét csinálok. Remélem, hogy nagyon szereted. Igen, nagyon. Szereted? Akkor gyere be. Jó van, jövök. Akille, gyere, üljünk az asztalhoz. Ahogy kívánja, főnök. Te nem magadnak szoktad csinálni a majonézt? Nem. Bevallok neked egy titkot. Katasztrófa vagyok a konyhában. Abból nem diplomáztál? Nem, egész életemben talán 3-szor vagy 4-szer fordultam meg a konyhában. És ki főzött rád? A séf. Az enyém volt Észak-Olaszország legjobb séfje. Ne viccelj, hol van ahhoz a mi Mirelit kajánk? Miért kell tönkretenned mindent? Nincs sem feleséged? Már nem vagy olyan fiatal. Lorenzo, ilyet nem illik kérdezni. Nem, hagyd csak fogalmazzunk úgy, hogy volt feleségem, de nem ő volt az igazi. Szerinted milyen az igazi? Adhatok egy tanácsot? Ha befejeztük a vacsorát, segítesz elmosogatni, különben sosem találsz új feleséget. Te meg urasság, menj és vedd fel a pizsamádat, késő van. Akille, Igen? te ismersz meséket? Téged kérdezett, nem engem. Igen. És mesélsz nekem? És akkor Giorgio megkérdezte, ki vagy te? Honnan jössz? Mit akarsz tőlem? A gonosz varázsló piros ruhát viselt, és fehér szakála volt. Alacsony volt, kövér, és még kopasz is. Azt mondta, mától kezdve nem lesz semmit se. Ne, ez nem igazság. Semmit.
de a piros ruhás varázsló tényleg nagyon gonosz volt. És elvett tőle mindent, amit csak elért az életben, az egész életét, érted? A gyönyörű gyárát, a hatalmas villáját, a medencével. És ezért Giorgiónak el kellett bújnia egy barlangban, ahol talált egy kis barátot, egy kicsi, kék szemű nyuszit, aki minden nap vitt ennivalót Giorgiónak, hogy újra olyan erős legyen, mint régen, és le tudja győzni a piros ruhás varázslót. Hosszas harc után sikerült a varázslót egy szakadékba taszítani, végül mégiscsak ő győzedelmeskedett. Addigra már elég erős volt ahhoz, hogy visszaszerezze a gyárát, és a villáját a medencével. Vége. Achille, Igen? anyu azt mondta, hogy te rossz ember voltál. De szerintem nincs igaza. Köszönöm. Most aludj. Jó hét. A meseküldetés teljesítve. Nem iszol velem egyet? Nem, köszi. Jobb, ha most megyek, holnap újabb 10 000 apró szörnyeteg vár a plázában. Rendben. Öleld már meg, szerencsétlen. Mondd, mit szólnál ahhoz, hogyha szombat este elvinnélek vacsorázni? Mit válaszolnál? Igen? Igent mondtál, mond teljesen megőrültél. Bunkóság lett volna nemet mondani. Azt mondod, bunkóság lett volna? Elfelejtetted, ő mekkora bunkó volt? Nem érted? Donatellának van egy terve, hogy álljon rajta bosszút, nem? Na? Na? Ne idegesítsetek, csak a pizzázásra mondtam igent, nem a kezemet kérte meg. Biztos, hogy a szombat estédet a világ legundorítóbb férfiával akarod tölteni? Rajtad múlik? Nem a legjobb választás, de ha boldog vagy, mi boldogok vagyunk. Hogy mondjam nektek, valahogy annyira más, hogy jobban ismerem. Ajaj, gond van, tetszik neki Miléna. Nem tetszik. Nem tetszik, de hogy? Én szombat este a parkolóőrrel találkozom. Akkor úgy tűnik, a büntetések tényleg működtek. Szóval én most nem fogok tudni vigyázni Lorenzóra. Emiatt ne aggódj, azt mondta, hogy van egy barátja, aki majd vigyáz rá. Szia! Ő Ezekiele. Jó estét. Én Donatella vagyok. Örvendek. Kezet csókolt. Micsoda? Erre. Köszönöm. Szia, Picuri, én Ezekiele vagyok. Nem akarok itthon maradni ezzel a kopasz alacsony Dagi bácsival. Fiam, azonnal kér bocsánatot az úrtól. Legalább a dagadtat von vissza. Nem, én Milénát akarom. Ne haragudjon. Ennyi az egész? Kész. Már is újra működik. Nem tudnál adni nekem 200 eurót a pizzára? Vicceltem. Lorenzo, nagyon megbántottad Ezekiele urat. Hát az engem nem érdekel. Bejöhetek? Nem, menj el! Lorenzo, mi bajod? Ezt megszereltem neked. Tessék, már működik. Mit kell mondani? De hoztam neked egy jobbat is. A világon tudtommal most ez a legmenőbb játék. Tudod, mennyi gyerek ír nekem? Vagyis mennyi gyerek vágyik egy ilyenre a világon? Hát ez gyönyörű, nem? Szeretnél játszani velem? Ha nem, akkor magammal viszem őt is. Ne, szeretnék játszani vele. Amíg anyukád és Achille vacsorázik. Igen, kicsim, el kell mennem. Legyél jó. Köszönöm. Tetszik, ugye? Hogy működik? Tessék, ez a távirányítója. Amikor böfög, azt tudod, azt jelenti, hogy köszönöm. Nem akarsz visszamenni Indiába? De, akár már holnap visszamennék. Főleg mivel amikor legutóbb ott jártam, nem éreztem jól magam. Nem ízlettek az ételek, nem tetszettek az emberek, még a hotel sem, amiben laktam. És miért gondoltad meg magad? Nem tudom.
De úgy érzem, hogy ha most mennék oda, minden annyival könnyebb lenne. Biztosan szörnyen viselkedtem azon az úton is. Szerintem ez veled született adottság volt. Azt mondtad, volt? Ops, megbotlott a nyelvem. Még egy kicsit kosarazhatnánk is. Formában kell tartanom magam a döntőig. Te most viccelsz? Tudod, mennyi idős vagyok? 435? Még mindig mérges vagy rám, amiért azt mondtam, hogy dagat vagy és kopasz? Nem, mert igazat mondtál. Dagat vagyok és kopasz. Szerintem gyorsan írd meg a leveledet a télapónak, mert különben nem fogja megkapni időben. Csak pici gyerekek írnak neki levelet. A télapó nem létezik. És ha én azt mondanám, hogy mégis létezik a télapó? Nem hinném el, még neked se. Nem bízol bennem? Nem, mert férfi vagy. És akkor? Egyszer hallottam, amikor anya beszélgetett Klárával és Milénával, és arról beszélgettek, hogy egy felnőtt férfiban sem lehet megbízni, mert mindegyik hazudik, elhagy és nagyon csúnyán átver. De Akillében megbízol? Igen. Pedig Akille is kopasz és kövér, de nem mondd el neki, hogy ezt mondtam. Na teljen lefeküdni, fiacskám, későre jár. Mindegy, végül ő is el fog menni, mint apu. Jaj, ezek éle. Tessék. Mit csinálsz? Ezt neked hoztam, ez már a tiéd. Tényleg? Köszönöm, ezek éle. A barátod játékkészítő? Fogjuk rá. Hol ismerkedtetek meg? Egyszer balesetet szenvedtem a kocsimmal, ő meg bekopogott az ablakon. Segíteni akar? Igen, így is mondhatjuk. Ő ezt állítja. Pattogó töltött cukorkák. Micsoda kupit csináltunk. Csiribú, csiribá. Hát te még nem aludtál el. De te varázsló vagy? Én én túl alacsony vagyok ahhoz, hogy varázsló legyek. A varázslók magasak, és ráadásul mindig gonosz dolgokat csinálnak. Én csak jó dolgokat csinálok, láttad? Na jó, megmondom, mi lesz. Tudsz titkot tartani? Ha megígéred, hogy nem mondod el senkinek, amit láttál, akkor szenteste ígérem, hogy elmondom neked, ki vagyok. Nagy meglepetés lesz. Rendben. Ígéred? Ígérem. Adj egy ötöst. Megérkeztek. Menj. Csinálj úgy, mint ha aludnál. Futás. Szia! Szia! Lorenzo? Most aludt el. Milyen volt a pizza? Mint a cipőtap, de a társaság csodás volt. Bocsánat, nem is kérdeztem, hogy mennyivel tartozom. Nem tartozik nekem semmivel. Azért csináltam, mert szívesen tettem. A maga kisfia egy igazi kis tündér is. Akillével is annyira jó barátok vagyunk, olyan, mintha az öcsém lenne. Jobb barátot nem is kívánhatni. Jó, van, szerintem már érti. Ráültél a kabátomra. Bocsánat. Nos, én indulok. Jó éjszakát. Köszönöm, jó ét. Szia, Ezekiéle. Szimpatikus a barátod. A maga módján.
Szerintem ideje, hogy a nagy gyerekek is ágyba menjenek. Te mit gondolsz? Azt, hogy jó ötlet, mert nem szeretném, ha elkésnél a munkából. Főleg, mert ha kirúgnak, hogy fogsz meghívni még egy pizzára? Ki fog elhívni megint pizzázni? Jó ét. Jó, értem. És a pizza után? Elköszöntünk egymástól, és lefeküdtünk. Te a te lakásodban, ő meg az övébe? Igen. Befejeznéd, Miléna? Én csak kérdeztem valamit. Ez így nem mehet tovább, ne csináld már. Mintha az én hibám volna. Úgy érzem, mintha megint 15 lennék, és anyámmal beszélgetnék. Mert nem akarjuk, hogy szenvedj. Anyám is mindig ezt mondogatta. Ő is csak jót akart neked. Azt hiszitek, képes lennék egyedül leélni a hátra lévő életem? Te sem vagy gép, de választhatnál inkább valaki mást. Nem hinném, hogy ő a legjobb választás. Ma este gyertek át vacsorázni, hogy ti is jobban megismerjétek, és elhiggyétek, hogy Achille egyáltalán... Ő nagyon... Bunkó, ezt kérlek, ne felejtsd el. Igaza van. Itt egy S és egy V. Szenvedélyesen. Ne! Ez nem lehet igaz. Neki már 6000 pontja van, nekem meg És csak nekünk három. mennyi van? Semennyi. Csak szerencsém volt, na. Biztos vagy benne, hogy csak szerencséd volt? Ha? Hát hisz tudod, ha nem varázslok egy kis ideig, rögtön szörnyen érzem magam. Engem is érdekel a mágia, a kártyavetés. Jósolok kávézacból. Igen, azt én is szoktam. Halkabban Lorenzo már alszik. Igazad van, ne haragudj. Nekem amúgy is mennem kell, holnap 9-től meghallgatásom van. Nekem is mennem kell, 10-re be kell érnem. Akkor jobb, ha én is megyek. Szia, köszönöm, hogy eljöttetek. Mi is köszönjük. Ha esetleg valami modernebb frizurára vágysz. Igen, talán egy kicsit több haj. Több hajra. Hello. Szia, köszönöm. Szia. Azért tud, hogyha megbántod Donatellát, ott is megtrimmellek, ahol nem szokás, világos? Világos. Remek. Jó éjszakát. Önnek is jó éjszakát. A tenyérjósláshoz is ért. Nem, csak kezet szeretnék csókolni. Ezekiel, ön igazi úriember. Szerintem is, de mondja csak, mivel foglalkozik ön? Hát én csomagokat kézbe sírek. Igen. Csomagokat? Akkor biztosan Achille mutatott be téged Donatellának. Menjünk! Jó ét! Achille, te még maradsz? Igen, még segítek Donatellának egy kicsit összepakolni. Jó ét. Szia! Szia, köszönöm, jó ét. Ne haragudj a barátnőim miatt, egy kicsit őrültek. De mintha családom lennének. Sőt, ők a családom. Szerencsés vagy. Egy ilyen családdal igazán nincs okot panaszra. Na jó, most, hogy minden ragyog, én is indulok. Köszönöm. Nincs mit. Akkor én megyek. Jó ét. Jó ét. Holnap találkozunk? Talán. Szia. Igen? Elfelejtettem valamit. Mit? Én... Előbb te. El akarom mondani, hogy folyton csak rád gondolok. Rád gondolok reggel, rád gondolok este, és még délután is. Most mondd el, te mit szeretnél? Én... Szerintem most jobb lesz, ha lefekszünk. Jobb lesz? Jó ét. Jó ét. Úristen, Lorenzo mindjárt felébred, sietnünk kell. Kérlek, siess! Lorenzo mindjárt felébred, siess, Istenem! Nem akarom, hogy itt találjon téged. Siess már!
Kérlek, siess már! Nem akarom, hogy itt találjon. De ez a te farmerod. Siess már! Anya! Jó reggelt! Nem akarok iskolába menni. Ne, kicsim, ne csináld. Gyere, Milena mindjárt itt lesz érted. Még nem is reggeliztünk. Lorenzo, nyugodj meg! Lorenzo, elég. Lorenzo, fejezd be! Milena mindjárt csengetni fog. Gyere, menjünk, reggelizzünk meg. Gyere már. Gyere már, kicsim, reggelizni. Tarts ki, tarts ki. Mi az, anya? Ez semmi, drágám, csak egy muslinca. Kész még egy kis tejet? Nem. Kész még egy kis kukoricapelyhet? Hú, de finom. Hú, láttad már? Mennyi zászló? Na, milyen zászló van rajta? Olasz. Igen. Szia, Achille! Jó munkát! Szia! Jó reggelt! Jó reggelt! Egy croissant? Nem kell aggódnia. Láttam már alsónadrágos férfit. Igaz, nem a lépcsőházban. Sokat gondolkoztam Lorenzóról. Igazán nagyszerű kiskörű. Igen, jó gyerek. És az anyja is gyönyörű. Bizony, az mi is. Az a gyerek azt mondta nekem, hogy nem hisz a télapóban. Hogy sosem hitt benne. És ez téged felzaklat, igaz? Igen. Én sem hittem benne, illetve csak rövid ideig. Tudni akarod miért? Miért? Azért, mert amikor 5 vagy 6 éves voltam, írtam egy levelet. És az ajándék, amit kértem, sosem érkezett meg. Nem, olyan nem létezik. Ilyen nem történhet meg. Milyen játékot kértél? Nem játék volt. Azt kértem, hogy a szüleim legyenek boldogok együtt. Hogy ne dobáljanak egymáshoz egész nap tányérokat. Szerettem volna egy apát, aki focizik velem, és egy anyát, akinek nem mindig szomorú az arca. Ez volt minden vágyam. Egy boldog család. Értem. De azért nagyon furcsa, hogy sohasem kaptam meg a leveledet. Minden olasz gyerek levele hozzám érkezik. Ilyesmi nem szokott előfordulni. Biztos, hogy elküldted neki? Biztos, hogy elküldtem. Mondjuk már teljesen mindegy, úgysem tudsz mit csinálni. Kész. Az élet furcsa, nem? Megyek dolgozni, Ezekiéle. Találkozunk. Van itt egy kis nedves probléma. Sajnálom, asszonyom. Sajnálom, télapó. Csupa pisi lettél. Nem, semmi baj. A legjobbakkal is előfordul. Kérem a következőt. Nézzük csak, fiacskám, te mit szeretnél kérni a Mikulás bácsitól? A Mikulástól semmit. De téged szeretnélek elhívni valahová. Holnap lesz az évvégi kosárlabda meccsünk. Bekerültél a döntőbe? Nagyszerű, hánykor lesz? 3-kor. De tényleg eljössz? Télapó szavamra mondom. Szia! Anya, azt mondta, hogy eljön. Gyere, menjünk! Gyere! Ki a következő? Nézzenek oda, milyen csodaszép kislány. Mi a neve ennek a kicsi lánynak? Teljesen megváltozott, mert szerelmes lett. Igen. Most már jó és szeretetteljes. Ezekiéle az olyan emberek, mint Achille Malerba nem változnak meg olyan könnyen. Az eredmények magukért beszélnek. Akkor tegyük próbára. Tegyük próbára őt. Próbáld meg, gyerünk! Még egyszer. Na jó. 32. Várj egy kicsit, már 32-0? Nem azt mondtad, hogy bajnok voltál? De, 20 évvel ezelőtt bajnok voltam. Vagy inkább 20 kilóval ezelőtt. Belül kifejezetten vékonynak érzem magam, értitek? Vékonynak. Ne vessetek. Figyelj, ez a karácsonyi vacsora listája.
Rendben. Ha valamit soknak találsz, az nem véletlen, hiszen 5-en leszünk. Rendben. És mondjátok, ajándékkal is kell készülnöm? Nem, azt már elintéztem. Bár igazából, ha veszel nekem valamit, nem fogok megsértődni. Én sem. Az üzenetet átvettem, és át fogom adni Mikulás barátomnak. Malerba úr! Na, végre megtaláltam. Jó híreim vannak. Kiderült, hogy a kék majonéz nem mérgező. Sőt, úgy tűnik divatba jött. A világ minden pontjáról kaptunk megrendeléseket, és ma reggel újra az egekbe szökött a részvényeink ára. Komolyan? Igen, az egyiptomi obeliszk is eltűnt a kertből, és az adóhivatal is feloldotta a számláiról a tiltást. Donatella, hallottad ezt? Igen, hallottam. Megkaptam az engedélyeket, hogy folytassuk a gyártást, de szükségem van önre. Malerba úr, újra pályára léphetünk. Igen, ez az. Újra miénk a világ. Akille, játsz velem! Oké, ez az. Végre minden a régi lesz. Szívecskén fel foglak hívni. Szeretlek. Szia. Szia, Lorenzo. Hé, Akille! Ne felejtsd el, hogy holnap 3-kor lesz a meccs. Ne aggódj, bajnokom, ki nem hagynám. Gyere, még megfázunk. Oké, Viszont hallásra. Ez lesz az új szlogen. Mint az égbolt, olyan kék. És 2 nap múlva akarom a reklámot. Értem. Rendben, viszont hallásra, a bank az. A bank? Halló, itt Akile Malerba. Újra megkezdtük a majonéz gyártását, szóval néhány nap múlva minden visszaáll a régi rendszerbe. Köszönöm. Kapcsoljuk le a lámpákat. Hol vagyunk? Párizsban? Visszatért. Hatalmas a dugó a havazás miatt, látták? Vársz valakit? Igen, biztosan itt van valahol. Nézz oda! Örülök, hogy időben érkeztünk. Hogy vagytok? Sziasztok, időben jöttünk? Tessék! Uram, mindjárt 3 óra. Megkért, hogy emlékeztessem, hogy találkozója van. Köszönöm. Hát persze. Mindjárt. A Tokió Bank szeretné piacra dobni keleten a kék majonézünket. Add ide. Mosi! A domo! Akile Malerba! Igen. Gyertek ide. Oké, gyerekek. Ki ugrik? Tessék. Lorenzo, hová mész? Így nem tudunk játszani, csak 4-en vannak. Be kell állítani egy cserét. Be kell állítani egy cserét. Állj be. Megígérte. Most működni fog. Sikerülnie kell, uram. Rend. Akkor kezdjük el a teszteket. Februárban piacra dobjuk a szivárvány színű szószokat. Jó estét. Viszontlátásra, uram. Jó ét, viszlát. Mi az? Már is vége a munkanapnak, ha? Igen, uram, de már nincs olyan korán. Mennyi az idő? Ne! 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 Egy kicsit elkéstél. Miért nem emlékeztettél rá? Belehaltál volna. Miért? Miért mindig akkor érkezel, amikor már késő?
Mert semmi sem történik ok nélkül. Mindig arra van időnk, amire igazán akarjuk, a fontossági sorrend. Mi a... Bocsánat. Nem akartam elkésni, de De sikerült. szeretnék Lorenzótól is bocsánatot kérni, nem akartam megbántani. Bemehetek? Nem. Menj vissza a millióidhoz, úgyis csak értük élsz. Ti is kelletek nekem. Nem így kellett volna bizonyítani. Soha többé nem fog előfordulni, esküszöm. Nézd, Lorenzo már éppen eleget szenvedett eddig is. Kérlek, vidd el ezeket a virágokat. Nem kellenek. És ne gyere vissza. Mindenkinek jobb lesz így. Ezek éle. Szia! Csak beugrottam elköszönni. Épp rád gondoltam. Hol vagy? Itt vagyok. Emlékszel még, amikor azt mondtam, hogy nem adtál nekem boldog családot? Persze, hogy emlékszem. Köszönöm. Tévedtem. Ülj le. Tévedtem, mert egy csodálatos családot ajándékoztál nekem. Egy csodálatos családot. Én meg elszúrtam mindent. Mondtam, hogy várjál. Mondtam, hogy még várj. Az ilyen férfiak sosem változnak meg. Szegény Lorenzo, biztosan nagyon szomorú. Mind gondolkozol, kicsikém? Achille. Tudod, miért vannak az olyan cégek, mint a tiéd? A pénz miatt. Nem csak. Tudod, hogy az üzlet olyan, mint maga az ember, aki megalkotja. Lefektetted az alapjait, felépíted, te osztasz be mindent, te alakítod ki az egészet, félreteszel a pénzből, befekteted. De egy valami bizony minden üzletből hiányzik. Micsoda? A lélek. Jó. Akkor el is köszönök. Kudarcot vallottam. Szia, barátom, ég veled. 5 perc van hátra a felszállásig. A szánkók készen állnak. A rénszarvasok befogva. A rénszarvasok indulásra készen. Ezekiéle üzeneted jött a dékányúrtól. Ezekiéle fáradt ki a Szia, Ezekiéle. még éjfél előtt. Beparkoltad a biciklit a garázsban? A garázsban? Milyen vicces kedvedben vagy? Egyébként nem bicikli, hanem quad. És ne feledd, még nincs éjfél. Sosem adott fel? Add át üdvözletemet a manóknak. Nyugi. Majd én beszélek a manók fejével. Rám mindig hallgatnak. Miattam ne aggódj, Barnaba, menj csak jó utat. Köszönöm. Óvatosan menj fel a lépcsőn, jó? Utolsó Szia! felhívás. Ezekiéle, barát, kérjük, ürítsd ki a szekrényedet, és jelentkezz a járműosztályon pontban éjfélig. 5 perc van hátra az indulásig. Turbulenciára számíthatnak délnyugaton. Vezessenek óvatosan. Télapó részére. Északi sark, Achille Malerba. Achille Malerba. Uraim! Kérdeznék önöktől valamit. Önök szerint ez a váza tele van? Igen, uram. Igen?
És most tele van? Valószínűleg nincs. Bravo. Valószínűleg nincs. És most? Most tele van. Most tele van? Most van tele. Nos, mit akartam ezzel szemléltetni? Értem már! Amikor azt hisszük, hogy nem tud tovább terjeszkedni az üzlet, csak jobban körül kell néznünk. Nem erre gondoltam. Ez a váza olyan, mint az életünk. Ezek a kövek, a nagyok, az életünk fontos értékei. Feleségünk, a gyerekeink és a barátaink. Ezzel csak annyit akartam mondani, hogy őket kell először behelyezni az életvázájába, mert később már nem jut nekik hely. Mert az élet is a fontossági sorrendről szól. Egyikőtöknek sem kellene itt lennie az irodámban szenteste. Még akkor sem, ha a főnökötök utasított rá. Szégyen! Bravo, jobb később, mint soha. Még nem végeztem. Bocsánat, csak úgy mondtad, hogy azt hittem már vége. Sajnálom. Ő a barátom. Holnaptól új tisztítóberendezést veszünk, egy modernebbet és megfelelőbbet. És az alapanyagok minőségére is sokkal jobban fogunk figyelni. És a dolgozóink fizetését azonnali hatállyal megemeljük 20%-kal, mert ha boldogabbak lesznek, jobban is fognak dolgozni. Mától a cégünknek lelke is lesz. Menjetek haza a családotokhoz. Boldog karácsonyt! Boldog karácsony! Boldog karácsonyt! Boldog karácsony! Boldog karácsony! Büszke vagyok rád. Köszi. 5 perc múlva éjfél. Igen. Megcsináltad. Ó, ezt majd elfelejtettem. Felismered? Ez a levél, amit írtam a Mikulásnak. Hogy szerezted meg? Én vagyok a télapó. Szerinted hogy szereztem meg? Úgy látszik, egy kicsit összekeveredett az idő. De a télapónak akkor is teljesítenie kell minden kívánságot. Bár ahhoz, hogy a tiédet teljesíthessem, különleges engedélyt kellett kérnem. Milyen különleges engedélyt? Itt már nincs mit tenni. Ezekiele, hol vagy? Tessék. Uram, mindjárt 3 óra. Megkért, hogy emlékeztessem, hogy találkozója van. Igen. Hát persze. Mindjárt. A Tokió Bank szeretné piacra dobni keleten a kék majonézünket. Beszélt meg velük te a dolgot. És töröld az esti értekezletet. Boldog karácsonyt! Hát ezt nem hiszem el. Mi folyik itt? Menjünk már! Mi van azzal a busszal? Csináljanak már valamit, gyorsan! Miért történik ez velem? Miért? Ez nem igazság, nem igazság, nem igazság! Nem igazság! Ezekiele! Gyorsan, hagyd itt a kocsit, és gyere ezzel! Menjek azzal? Gyere ezzel, igen! Gyere! Siess már! Oké, gyerünk! Meg tudjuk csinálni! Meg vagyok, mehetünk! Jól ülsz? Meg vagyok, gyerünk! Gyerünk már! És most hogyan tovább? Azt te csak bízd rá.
Biztos jó ez? Kapaszkodj erősen! Kapaszkodj! Szia, kis bajnok! Mit keresel itt kint? Gyorsan menjünk be, vár ránk a meccs! Te nem jössz be, Ezekiéle? De csak még leparkolok. Oké. Gyere, menjünk be gyorsan. Azt hitted, hogy nem jövök? Ne haragudj, hogy elkéstem. Gyerünk, kis bajnok, gyerünk! Gyerünk! Bravo! Bravo! Istenem, jaj, de ügyes! Bravo! Bravo! Milyen ügyes a maga fia. Igen. Ugye milyen ügyes? Te tudod ennek a játéknak a szabályait? Majd később elmagyarázom önnek is. Mit csinál a bíró? Hát ez a bíró nem lát. Ez a bíró egy igen kedves ember, ismerem őt. Sajnálom, ilyenkor nem tudok uralkodni magamon. Nem kell bocsánatot kérned. Tényleg? Tudod, mennyivel emelkedett meg a jó gyerekek száma? Nem is tudjuk, mert kiugrott a mutató. De király! Bizony, igen, megnéztem a neten. Az interneten? Pattogó töltött cukorkát. Adjon egy ötöst! Adjon itt! Ez a szép volt! Ez Milénáé. Ez itt Kláráé tőlem. Én is kérek már valamit. Ezt meg Achille kapja Lorenzótól. Milyen nagy, úgy izgulok. Kezdjük? Aj, milyen gyönyörű. Tényleg tetszik? Milyen szép. Nézzétek az enyémet! Ezt nézzétek! Igen. Még keze is van. Nem hiszem el. Jó Istenem. Tetszik, öcsi? Távirányítós. Megint milyen jól Igen, sikerült az szerintem este. is. Isteni ez a házibor. Mit mondtál? Mennyit fizettél érte? Hát 5 eurót. 5 eurót egy palackért? Hihetetlen. Isteni finom. Lorenzo, Ezekiéle! emlékszel, hogy ígértem neked valamit? Tényleg te vagy a télapó? Mit hittél, ki vagyok, a fogtündér? Tessék, hoztam neked valamit. De nem is kértem tőled semmit. Kivételt tettem veled, kisfiam. 2 kivételt tettél. Miért? Mert kaptam tőled valamit. Erre vágytam a legjobban. Mire? Egy új apukára. Hát ez nem igaz, fejezzétek be! Egyre öregebbek ezek a rénszarvasok. Már nem bírnak egy helyben állni. Megyünk mindjárt. Indulnunk kell, mert még rengeteg gyerek vár ma ránk. Mikor látlak újra?
Jövő karácsonykor, de ne feledd, hogy levelet is kell írnod. A szakálladat teheted rá. Szia. Szia, Lorenzo. Szia, Ezekiéle. Lorenzo, mi történt? Akille, nézd meg! Ezekiéle a télapó. Ég veled, barátom. Igen, tudom. Ő a legjobb barátom. Jó. Hé! Mit csináltok itt kint? Megfagytok? Anya, nézd! Mit? Én nem látok semmit. Hogy nem látom? Nem látok semmit, drágám. A csillagokat, a holdat, nézd milyen fényesek. Csodálatos ez az este. Boldog karácsonyt. Boldog karácsonyt. Magyar hangok. Barabás Kis Zoltán, Újréti László, Juhász Réka, Kertész Péter, Straub Norbert, Kis Erika, Várkonyi Andrea, Cifra Kriszta, Jó Gábor, Somos Mónika. Magyar szöveg Novák Judit. Rendezőasszisztens Kőmíves Réka és Popa Kinga. Gyártásvezető Bárány Judit. Szinkronrendező Tomasevics Zorka. A szinkron a Filmcafé megbízásából a BTI stúdióban készült.